Játszunk egyet. Már régóta figyelemmel kísérem a mindennapi tevékenységeteket. Feltűnt, hogy unalmas órákat töltök végig, ahelyett, hogy egy kocsmába berúgnátok, és magzatkozva a sikétve hánynátok egy óceánokba. Az egymás bántása olyan extázis nyújt nektek, mint egy kiadó szex utáni orgazmus. Az iskolába töltött időtök arra megyek, hogy bámultok a tanára, és közben egy kis nyálcsik is kelkezik a szátok sarkába az unalomtól. Ez nem meheti tovább. Most döntései által benneteket. Feladat egyszerű. Feladat az infoteremben lévő egyik építőben meg kell oszthatok ezt a videót. Különben a monitor menti ünnepműtől kiderül, hogy záratot okozva ezzel a képházban megrád az áron. Kezdődik a játék.